Sziasztok! Vásároltam tavaly barackfát. Sajnos a típusára nem emlékszek. Azt tudom, hogy öntermékeny, és hát az a tervem, hogy én ezt a barackfát most elültetem. Én minden gyümölcsfát, vagy akár fát, amit vásárolok, általában szabad gyökeriként vásárolom, és utána beleteszem egy cserébe, és egy évig a lehető legjobb körülmények között nevelgetem. Látjátok, hogy azért egész jól néz ki ez a barackfácska, és nagy valószínűséggel jól fogja itt magát érezni. Egy kis különlegességet szeretnék mutatni. Ugyebár, aki emlékszik és nézte régebben a videóimat, tudja, hogy itt egy almafa volt. Az almafa és a barackfa az mind a kettő a rózsafélék közé tartozik, ezért félő volt, hogy egyfajta talajuncság jön létre. Emiatt én kicseréltem a teljes talajt, komposztra, máshonnan hozott kerti talajra, hogy nehogy véletlenül amiatt ne tudjon fejlődni a növényem, hogy nem kap megfelelő mikrobiális környezetet, vagy akár mondhatnám úgy is, hogy ellenséges lesz számára a környezet, emiatt én kicseréltem a talajt. Na de nézzük meg, hogyan ültetem, és még hogyan tudom segíteni azt, hogy ez a növény a lehető legszebb legyen. Mivel nemrég ástam ki az almafát, nem számítok nagy ellenállásra. Mostanában két irányzat terjedt el, hogy azt mondják, hogy alapvetően nem kell sokkal nagyobb gödröt ásni, mint amekkora mondjuk ez a cserép, és amekkorába ezt a cserepet bele tudjuk tenni. Ennek az az oka, hogy hagyjuk, hogy a növény az megküzdjön a saját területéért, és akkor sokkal jobban be fog gyökeresedni, sokkal mélyebben fog gyökeresedni, és jobban ellenáll majd az időjárási viszontagságok, sokkal erősebb gyökérzetet fog létrehozni, mélyre hatoló gyökérzetet fog létrehozni, még hogyha ásunk neki egy ilyen méteres gödröt, amivel beleillesztjük, akkor jó eséllyel csak azt fogja kitölteni. Nem az a kérdés, hogy melyik a jobb, hanem az a kérdés, hogy mit szeretnénk. Minél előbb gyümölcsöt enni, vagy hosszú ideig gyönyörködni a gyümölcsfákba. Én mindig azt szoktam mondani, hogy valahol a kettő között van az arany középút. Elkészültem a lyukkal, most pedig kiemelem. Látjátok, nagyon szépen meg van gyökeresedve az alja, ezt egy kicsit föl kell tépkedni, sőt, úgy látom, hogy ennek az alján van még geotextil is, szóval ezt teljes egészében el kell távolítani. Tökéletes, és belehelyezem. Arra figyelek, hogy itt van az oltási hely. Az oltási hely, javaslom, hogy ne kerüljön föld alá, mert ha föld alá fog kerülni az oltási hely, akkor vadalagból is kinőhetnek különböző vadhajtások, amelyekre nincs szükségünk. Ezért egy kicsit vissza kell temetnem földet, és figyelnem arra, hogy hova kerül a talaj felszínére. Most már, hogy így meg vagyok, akkor már csak egy dolgom van, igazából még kettő. Mivel beszéltem a talajuncságról, és meg hogy ezek rózsafélék, meg minden, ezért érdemes a gyökér kapcsolatok kialakítása véget egy kicsit megszórni mikoríza gombával. Ez elősegíti, hogy ebbe a esetlegesen használt talajba, meg mondhatnám, hogy kicsit ellenséges talajba, ez a fa minél könnyebben gyökeret eresszen, és minél erősebb gyökeret tudjon létrehozni, hogy minél inkább ellen tudjon állni a időjárási körülményeknek, és természetesen a talajban lakó kórokozóknak. Még egy dolgot fogok csinálni, hogy a belocsoláshoz létezik egy olyan gombakészítmény, amit én most idén fogok kipróbálni, ezért annyira nem szeretném még reklámozni, aminek az a lényege, hogy a talajban lakó káros gombafonalakat, vagy kártevőket megegye, ez egy ilyen predátor gomba, és elősegíti még tovább a talaj életnek a kialakulását. Hál' Isten a mikorízára nincsen hatással. Már most érdemes neki egy ilyen kis vízgyűjtőt kialakítani, és természetesen a jó beiszapolás a legfontosabb.
Ezt az iszapolást még egy napjába legalább egyszer el fogom végezni, de inkább kétszer, hogy tényleg a lehető legjobb talajkapcsolatot tudja kialakítani a növénynek, utána meg már sorsára hagyom. Természetesen ez a kis menetes szár továbbra is itt marad, mert szeretném, hogyha egyenesen nőne. Mindenkinek jó kertészkedést, sziasztok!